Szép napot, sziasztok, üdvözöllek benneteket a csatornámon. SML 8-as Federal Signal terelőfény vezérlőjéről egy újabb videó, SMC 3-as típusú vezérlőegységről van ugye szó. Az előző videóban felmértem, hogy milyen javítások lesznek szükségesek. Ugye többek között ennek a Phil Jackson kapcsolónak a tisztítása, pucolása. Másfelől itt ennek az átkötésnek az elvégzése, ugyanitt ez alatt a vezető fólia fel volt égve, fel volt szakadva, és az elektromos kapcsolat nem volt meg. Hogy igazából itt mi történhetett, ez egy nagyon-nagyon jó kérdés. Ötleteim vannak. Annyi egyértelműen kiderül, hogy itt az előlapon ez az AUX kapcsolóhoz tartozik, tehát valószínűleg, aki itt előzőleg mókolt ezzel, azt hitte, hogy a hátsó részen, ugye a legtöbb vezérlő elektronikához hasonlóan, amik régebbiek és még relések, általában az áramkörnek a pozitív ágát szokták szaggatni, kapcsolni. Hát itt ez egy kicsit másképp történik. Szerintem itt egy rövid zárva átment az egész áramkör a rossz bekötés miatt, és ezért ez itt fölégett. De mutatom is nektek tovább, hogy milyen javítások történtek, és utána visszatérünk, hogy ez a rövid zár ez miért keletkezhetett még valamelyik előző tulajdonosnál. Mutatom is nektek itt a szélén ez a nagy elkó, 100 mikro per 50 voltos elkó volt, 100 mikro per 63-asra cseréltem, ott bent 22 per 50-es volt, 22 per 63-as lett, és végül ott van az a nagy kék elkó, az pedig 2200 mikro per 25 volt, nem cseréltem ki, méghozzá azért nem, mert műszeres mérés alapján tökéletesen hozta a gyári paramétereket, és mivel ami működik, azt nem piszkáljuk. Kicsit kiigazítom magamat még egy ponton, ugyanis az előző videóban megemlítettem, hogy valószínűleg ez a felégés, ez a vezető szál felégés azért történhetett, mert hogy túl nagy áramot próbáltak levenni a kapcsolóról, és bizony a korabeli hasonló mindenféle kiegészítő fényegységek nem minden esetben bírtak el túl nagy áramot. Ez egészen pontosan azt jelenti, hogy általában olyan 100-150, maximum 200 milliampert bírtak el, vagy a kapcsolók, vagy az áramköri rajzolatok. Azonban a kapcsolást jobban megnézve, megállapítottam, itt mutatom nektek, itt vannak bent az IRF 540-es fetek, itt található, azt mondja, hogy 5 darab, és a másik oldalán is van 5 darab, ezek így szimplán egymásnak háttal vannak fordítva, és egy ilyen szigetelő lapka van közötte. Ezek 20 amperes csúcsokban 25 amperes fetek, ergo túlzottan sok aktív hűtés nem szükséges, mert nagyjából maximum 2-2,5 amper megy át rajtuk, amennyiben az eredeti GH22-es izzókkal kerül felhasználásra ez a terelőfény. Mutatom nektek, itt vannak ezek egymásnak háttal, tehát 8 plusz 2 az összesen 10, és azért mondom nektek azt, hogy 8 plusz 2, mert ugye itt a felső, ez szimbolizálja magát az SML8-as terelőfényt, és itt van ez a 2, az AUX kimenetre kapcsolható, váltakozva villogó, egyéb beköthető fény. Ergo én azt mondom, hogy ide is egy olyan 2,5 amper nyugodtan ráköthető, bár ezt maga a manuál nem említi. És akkor most térjünk át az IRF 540-es fetekre. Itt, hogyha az ember szépen kiméri, akkor a hasonló elektronikákkal ellentétben nem a pozitív ág kerül kapcsolgatásra és kivezetésre, tehát mutatom nektek inkább így. Tehát ez a csatlakozó sor, ez megy a terelőfényhez, illetve ez a két pontja, meg is jelöltem nektek, ez a két kimenet, ez az AUX-ra megy, ez az AUX kimenet, és ott lett nekem gyanús a dolog, hogy itt a red felirat található, ez egy sokkal vastagabb vezeték az összes többinél, pillanat megpróbálom nektek megmutatni, tehát nagyjából a bekötés az így van. És ez a red vezeték a szélén, ez sokkal vastagabb, mint az összes többi. És itt lett nekem gyanús, hogy az nem a test. Pontosabban nem úgy, ahogy gondolnánk, mert végül is az. Tehát egy kicsit ezt a régi pozitív testelésű műszaki cuccokhoz lehetne hasonlítani, ami a 60-as, 70-es évekre jellemző volt. Tehát az SML 8-as egység felé
fixen a pozitív kimenet van bekötve, és ezen a szélső 8 kimeneten, itt a white, brown, green, orange, violet, grey, yellow és blue színekkel jelölt 8 darab kimeneten pedig a negatív ág kerül kapcsolgatásra. A kapcsolást tanulmányozva kiderül, hogy itt a white blue, white green és a white red és white orange kimeneteken, ez a két AUX kimenet, itt pedig szintén a negatív kimenet kerül kapcsolgatásra, és innen jön az a lehetőség, hogyha az ember nem akar külön bekötni két AUX lámpát, akkor ezt a két kimenetet, mivel azonos potenciálon van, gyakorlatilag működés közben, ezt át lehet kötni bármelyik egyéb kimenetre, így akár meg lehet csinálni azt, hogy az SMR8-as egységnek a két szélső égője felváltva villogjon, hogyha az ember megnyomja az AUX gombot. Van itt egyébként még egy érdekes funkciója a dolognak, ugyanis itt a tápcsatlakozó részen van egy AUX in és egy AUX out felirat, mutatom egy kicsit közelebbről. Csináltam ide magamnak egy feliratot, hogy az AUX inre 12 voltot lehet adni, és egy bármilyen külső kapcsolóról ez a felváltva villogás, ez indítható, illetve az AUX out egy negatív feszültséget, negatív pontot kapcsol ki gyakorlatilag, tehát mutatom nektek, hogy itt azért egy nagyon vékony vezetékről van szó, ez már nincsen fetre sem semmilyen egyéb körre kötve, tehát ez maximum 100-150 mA környék, ez pont arra elég, hogy egy külső relét, hogyha megtáplálsz, akkor beadsz neki egy fix 12 voltos feszültséget, és a negatív oldalát szakítod meg ezzel. És gyakorlatilag ezáltal, hogyha a készüléken az AUX funkció elindításra kerül, ugye vagy az előlapi gombbal, vagy pedig az ide bevezetett 12 volttal, ami megfelel az előlapi gomb funkció indításnak, akkor nem csak ez a két AUX kimenet fog villogni, hanem itt ez a kimenet is aktiválódni fog. Hogy ez itt villog vagy nem villog, bevallom, hogy lusta voltam, nem néztem meg, nem mértem meg, mivel hogy nekem erre nem igazán lesz szükségem. No, SMC 3-as vezérlőegységről akkor tulajdonképpen ennyit szerettem volna szólni. Összeállítom, összerakom, összecsavarozom, és akkor jöjjön egy gyakorlati tesztelés. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, nézzétek meg a többit is, és szép napot, sziasztok!